Minden egyes üvegméz, minden kanál méz mögött egy valódi méhész áll, valós kaptárral, valódi méhekkel, valódi méz. Jó néhány év független önálló méhészkedés után néhány lelkes társal megalapítottuk az Elit Méhészeti Szövetkezetet a fenntartható jövőnkért, amiben az a cél, az a végső cél, hogy egy természetes mézzel lássuk el a fogyasztót. Ezt részben azért is hoztuk létre, mert egyre több a mai világban egyre több a kihívás a méhészetben is, egyre több az adminisztrációs munka, a méhekkel is egyre több munka van, és arra már kevés időnk jut, hogy mi magunk végezzük el az értékesítést az egyre nagyobb mennyiségű méznek. Ezért létrehoztuk ezt a szövetkezetet, ami részben leveszi ezt a terhet a mi vállunkról, hogy értékesítse a nagyobb mennyiségű mézet. A mi rendszerünkben a termelőtől a fogyasztóig végig lehet követni a méz útját. És mindegyik termelőtársunk, mindegyik tagtársunk a saját magát, saját arcát a terméke mögé tudja tenni. Akármelyik kaptárat ki tudjuk nyitni, akármelyik hordóba bele lehet nézni, itt nincs varázslat. A méhészet szeretetét a nagypapámtól örököltem. 1938-ba kezdett ő el méhészkedni. Nyilván, hogy ő csak ilyen kis hobbi méhészként, amit aztán folyamatosan az édesapám is, én is továbbfejlesztettünk, illetve most már a fiam viszi a méhészetet szinte. Most már úgy néz ki, hogy én csak besegítő vagyok a méhészetbe. Aposom mellett kezdtem el méhészkedni, az alapokat mellette tanultam meg, majd 4 évet Ausztriában dolgoztam egy nagy 1000 családos bioméhészetben. Ott új technológiákat ismertem meg, amiket próbálok honosítani a méhészetemben. Vándorméhészek vándortanyára telepítik a méhcsaládjaikat. A méhek vándoroltatása azt jelenti, hogy a kaptárakat egyik virágzó kultúráról át kell telepíteni a másikra. Tehát jövök a kis teherautómmal, fölpakolom a méhkaptárokat, elviszem az új vándortanyára, ott pedig lepakolom őket. Ezzel biztosítjuk a méhcsaládok fejlődését is, hogyha egy méhcsalád egész éven keresztül tud nektárt gyűjteni, virágporhoz jut, akkor így dinamikusan tud fejlődni a méhcsalád. Csodálatos lények a méhek. Bámulatos önfeláldozó lények, mindent a családért. Az önfenntartás nem is fontos. A közösség a lényeg, a család a lényeg. A méhészkedés az főleg az utóbbi 20 évben rengeteget fejlődött. Tehát a régi kasos méhészkedésnél nem voltak keretek, hanem szabad építmények voltak a kasokba, amit úgy törtek ki az emberek, és úgy kézzel nyomkodták ki belőle, illetve csurgatták ki a mézet. Ahhoz képest már egy nagyon komoly élelmiszeripari gépek állnak rendelkezésre, korszerű gépeken a méz kinyeréséhez. A méhészek is a technikát segítségül hívják, kaptármérlegek vannak, amin tudjuk ellenőrizni, hogy mennyi volt a gyarapodás, és amikor a növények elvirágzóban vannak, meg a kaptár is már azt mutatja, hogy egyenleg van vagy mínusz, és amikor már csökken a bevitel, a méhek amikor úgy érzik, hogy kész a méz, a nektárból már mézet készítettek, akkor viaszréteggel fölülről lezárják a sejteket. Azért, hogy a külső páratartalom már ne tudja befolyásolni a méznek a víztartalmát, és hogyha a kereteknek a 2/3 része már le van fedve, akkor a méhész tudja, hogy kész a méz, akkor el lehet venni a méhektől, és akkor onnantól kezdve
pörgetési és egyéb folyamatok következhetnek. Régen ez is úgy történt, hogy a méheknél volt, kint a szabadba volt a pergetés. Most már ugye korszerű gépekkel, korszerű technológiával végezzük, tehát méhes házba elhozzuk az elvett kereteket, és itt egy viszonylag félautomata gépsoron történik ezeknek a kereteknek a kipergetése, ami leválasztja a záró viaszt a lépekről, és utána bekerül egy ilyen centrifugába, ami kicentrifugálja tulajdonképpen a mézet a keretekből. A centrifugálás után egy nagy tartályba kerül a méz, ahonnan szivattyúval hordókba van betöltve. Ezek a hordók kétféle úton kerülnek értékesítve, vagy nagy tételbe, vagy pedig kis tételbe, azt mi palackozzuk ki. Ha külföldi mézet vesz az ember, néha-néha vesz, mert kíváncsiságból vesz. Volt már, hogy én is vettem idegen mézet, hogy mégis milyen. A miénk jobb.